Karácsony Gergely észszerűtlen kerékpár sávjaival szemben már korábban felemelte szavát a Mi Hazánk mozgalom. Az észszerűtlen intézkedések, miszerint a körúton és több budapesti főútvonalon kerékpársávot választottak le, nem csak hogy baleset veszélyes, hanem megbénítja Budapest közlekedését. Az így feltorlódott kocsisor miatt a légszennyezettség még rosszabb lett, és ezáltal a kerékpározás gyakorlatilag a belvárosban már egészségtelenné vált. Hogyha mindez nem lett volna elegendő, Karácsony Gergely Budapest egyik ikonikus elemét, a mögöttem látható Clark Ádám téri virágágyásos körforgalmat tette tönkre pusztán azért, hogy egy újabb kerékpársávval bővülhessen városunk. Felteszem a kérdést, hogy mi lesz a következő. A Hősök terét fogja ketté vágni egy újabb kerékpársáv érdekében? Védjük meg országunkat Karácsony Gergelytől és tanítómesterétől Gyurcsány Ferenctől. Úgy tűnik, a főpolgármester nem ért a szép szóból, ezért a Mi Hazánk ifjaival ide látogattunk, és ezt az üzenetet hagyjuk itt neki, hogyha így folytatja ezt az esztelen őrültséget a kerékpársávokkal kapcsolatban, akkor karácsonyra sem érünk haza, üzenetet hagytunk tehát itt. Üzenetünk ezzel nem más, mint hogy a Mi Hazánk lesz az, amely megóvja az országot Karácsony Gergely őrültségeitől és tanító mesterétől, Gyurcsány Ferenctől.